Identitás problémánk van. Nekem nincs, nem tudom. Van, neked is van, de ebben nem menjünk bele, mert személyes, és a hosszú lesz. Tehát én nem látom annyira előbbre tartónak az írt, mint a magyar. Tudom, hogy ez szokás itthon nagyon irigyelni. A rossz hírem az, hogy a legtöbben minket irigyelnek. De amikor azt mondtad, hogy el kéne terjeszteni, hol kéne elterjeszteni? Magyarországon. A Kárpát-medencében, ahol magyarok laknak, élnek. Lesz. Én is elmondhatnám, hogy mit tudom én, szkíta cigány vagyok, vagy... Tehát, hogy... Na de akkor ne beszéljünk identitás problémáról, mert szerintem nincs identitás van problémája. Akkor kezdjük azzal, hogy bemutatom a következő vendégeket, akik megtiszteltek a jelenlétükkel. Nikola Parov, zenész, zeneszerző. Jó, azt mondja, hogy passzoljunk tovább. Jó, akkor megyünk tovább. Balogh Kálmán, cimbalomművész, zenetanár, szintén zeneszerző, zenekarvezet, dalszerző, azt csak elfogadod, nem? Az sem? Hát az itt a dalokat, meg zenéket. Jó, rendben. Feldolgoztál? Oké. Na majd akkor megkérdezlek, hogy ez miért gondolod, hogy az nem vagy? Ez egy jó, ez már egy jó téma. Hát a dalszerzés, hogyha valakinek tényleg van tehetsége dalokat, szöveget írni, és kiemelkedően jó, azt nagyon meg kell becsülni. Én soha nem voltam ilyen. Én csak feldolgoztam egy-két jól sikerült, vagy rosszabbul sikerült dolgot, népzenét. Hogy én levonnám ebből a csakot. Szerintem az, hogy emberek a saját zenéjüket kell, hogy játsszák, az egy viszonylag új fejlemény a zenetörténetben. Hát az mondjuk így a 60-as évek óta van. Az, hogy feldolgoznak, az egy sokkal régebbi dolog, és annak megvolt a maga becsülete. Én azt nem jó lenne vissza is hozni. Tehát feldolgozással ugyanúgy megmutatod magad, mint dalszerzéssel. Más eszközökkel. A semmiből létrehozni valamit, ismeretlen dolgot, tehát újat, az egy szerzői, hogy mondjam, egy ihletettség, főleg ha nagyon jól eltalálják oda. Azért születtek minden műfajban nagyszerű dalok. Most ha végignézzük, akár a külföldi, akár a magyar híres dalokat, slágereket, tehát vannak zseniális szerzemények, akár mai nap is, és ez az egészen más minőség, mint van két népdal, és te szépen feldolgozott. Tehát ott oké, hogy az is lehet jó, de az egy másik minőség. Én csak annyit akartam mondani, hogy az én számomra nem értékmérő az, hogy feldolgozás vagy új szerzemény. Van nagyon rossz új dal, és nagyon jó feldolgozás, és fordítva, és az a fontos, és nem az, hogy az egy adminisztratív körülmény az én számomra, hogy valamit az előadó szerzett, vagy nem. A lényeget én is ezt gondolom, hogy én mindenre, amit most hallgattam és hallottam, és amiről beszélni szeretnék, az szerintem ez a fajta pozitív hozzáállás kellene mindenben. Tehát, hogy a legjobbat, legszebbet, legmagasabbat kell keressük. Nyilván nem fog sikerülni, de hogy mindent innen kell nézni, és egy ilyenfajta szerető toleranciával kell kezelnünk a mi mai kortárs problémáinkat, az alkotásokat. Tehát, hogy nagyon fontos lenne az, hogy közösen együtt emeljünk valamit. Hát ez nagyon izgalmasan indul már is ez a beszélgetés, meg ez a jó, amikor én nekem igazából kijöhetnék én is kávézgatni, mert a beszélgető partnerek kiválóan elbeszélgetnek. És még a bemutatást átadom, hogy be se tudtam fejezni, tehát a harmadik már megszólalt vendégünk Weyer Balázs, újságíró, etnomuzikológus, és fesztiválszervező, és még nagyon sok mindent lehetne rólad mesélni. Majd érdemes a hallgatóknak utána nézni, hogyha valaki nem ismeri a színpadon lévő embereket. Ez nekem teljesen a sok kérdés, amit fölírtam, ez az egyik releváns kérdés. Igen, ez a mi a művészet, mi a zene, a zenét azt szerzik. Már elhangzott az előző beszélgetésben, hogy Bartók Béla is fenntartotta a jogot arra, hogy már pedig korábbi művészetekből minden művészet merít, tehát semmi sem a semmiből születik, és teljesen újdonatúj, hanem minden valami korábbi alapokon áll. Tehát tulajdonképpen az is feldolgozás, amikor te egy kadencia, akkordvezetés képletet követsz, vagy stílusjegyeket követsz. Tehát ezek is zenei technikák, tehát hogy tulajdonképpen ezeket ez a zeneszerzéssel rokon, igen, és hát
És te nem szóltál hozzá, Nikola, de engem érdekel a te véleményed erről, hogy te mennyire tartod zeneszerzésnek a népzenei átdolgozás, vagy sem, mennyire tartod ezt értékesnek. Ugye az is már volt itt szó, ez az Artisius beszázalékolja ezt a dolgot. A Balázs tök jól felhívta a figyelmet arra, hogy hát az emberiség történetének a nagyobbik részébe ez teljesen máshogy tekintették, nem volt elvárás, hogy te most teljesen eredeti művet alkos, hogy neked mi a véleményed erről a kérdésről? Mivel, hogy a jelenleg repertoáron lévő repertoár 80%-át én saját magam írom meg, felhasználva mind azokat a stílusjegyeket, amik segítenek a közönségnek úgy körülbelül beazonosítani, hogy milyen stílus lehet. Nagyon, nagyon jól hamisítok, én ezt meg kell mondanom. 40 éve vagyok a pályán, és sikerült elsajátítanom egy bizonyos stílusjegy készletet. Nem sok van egyébként ebből. Tehát azt a misztifikációt, amit itt kollégák megpróbálják lenyomni a torkunkon, ilyen frazér, olyan frazér, ilyen kecske, olyan kecske, és hogy ez nem úgy... Nagyon kevés, talán egy tucatnyi stílusjegy van, amit a hangszereken, ha jól használja az ember, megfelelő helyen, és ha van egy bizonyos lexikális tudás, természetesen, ha van benne egy szerzői véna, ez nagyon fontos, hogy jól rakd össze a dallamfordulatok, a dallamvezetés milyen, hol használod a leültetését a dolognak, hova teszed be a refrén, hogyan húzod fel a közönség érdeklődését, a refrénnel mikor sújtasz le, hogy az jó helye. Tehát ezt mind idő kell, meg kell tanulni, és kell hozzá tehetség. Nem mindenkinek van ez, tehát vannak nagyon jó előadó művészek, vannak nagyon jó hangszeresek, akit én szívből irigylek egyébként, mert én soha nem tudok a nyomukba lépni. Ők viszont nem feltétlenül jó szerkesztők vagy jó szerzők, és vannak nagyon jó szerkesztők, akik nem feltétlenül jó zenészek, de nagyon jól szerkesztenek, nagyon jól komponálják meg egy műnek a felépítését. Ez szerintem legalább olyan egyenrangúan fontos, mint az, hogy valaki mennyire jó zenész. Tehát ebben a műfajban nyilván mi mozgunk, egyetértek az előttem szólókkal, hogy az első lépésből meg kell tanulni azt, hogy miből gazdálkodunk. Tehát ott nincs kompromisszum. El kell menni, meg kell tanulni lehetőség szerint, jó alaposan rendszerezni, évtizedek kellenek, amíg leül az emberben ez az anyag, és utána, ha az a bizonyos tehetség a rendelkezésedre áll, akkor avval a tehetséggel ehhez az anyaghoz hozzányúlván össze tudod rakni a művet azokból a stílusjegyekből, amiket az ezzel említett évtizedeken keresztül megtanultam. Most itt említetted a műfajt, hát azt hiszem, hogy ez világzenének szoktuk nevezni ezt a műfajt, amiben itt mi alkotunk. Nem igen, na, pont ezt akarom mondani, hogy én úgy tudom, meg majd Balázs esetleg ebbe ezt majd hozzászól, hogy volt. Én úgy tudom, hogy ez úgy történt, hogy nemzetközi zenei, ipari vállalatok összegyűltek egy ilyen iparági... Tessék? Csak angolok. Ráadásul egy ilyen iparági, ennek van jelentősége, egy iparági konferencián, ahol a kereskedelmi szempontból egyébnek elnevezett zenéket, ami tehát úgy kell elkezdeni, hogy CD-bolt, bemegyünk, és akkor van a klasszikus, a jazz, a nem tudom, és akkor volt az egyéb rovat, és hogy ezt az egyéb rovatot, tehát magyarán azt, amit az angol száz rendszer nem tud besorolni sehova, feltették a kérdést, hogy lehetne ezt egy ilyen jobb szóval illetni, ami úgy kereskedelmi szempontból úgy jobban elad, és így született meg a world music kifejezés, ennek a tükörfordítása a magyar világzene kifejezés, ami egyébként szerintem is borzasztó szó, mert... Az angolban, már is adom, angolban nagyon jobban megnevezi ezt a zenei csoportot, mint magyarban. Mikor erről beszélünk, hogy világzene, inkább a fúziós zenékről beszélünk, ahol egy bizonyos stílust, amit mondjuk nagyon jól tudsz, azt kevered, vagy fuzionálod más zenei stílusokkal. Mi elsősorban erre gondolunk. Az angol retorikában ez, jól mondtad, ez egy döntés volt, hogy hogyan nevezzük el azoknak a műfajoknak a csoportját, amik nem tartoznak sehova sem. De át is adom a Balázsnak, mert ebben sokkal... Igen, hogy pontosítsak, ez valójában egy étteremben ültek le egy olyan 30-an körülbelül, még csak nem is konferencia volt, épp azért, hogy erre valami, és csupa olyanok, akik egyébként nagyon érdeklődtek más világok, földrészek, stb. Zenéje iránt.
és úgy gondolták, hogy egyszerűen nem tudják ezt az érdeklődésüket átadni, mert ha nincsenek a dolognak egy neve. Ott ki is raktak egy pár, egyébként azt hiszem inkább kazettát, még akkor arra az asztalra, ami körül ültek. Azt hiszem, 80-as évek talán. 87. Tehát ki is raktak egy pár kazettát arra az asztalra, ami körül ültek, amiben egyébként a muzsikás is ott szerepelt például, de Cezári Evora is, tehát hogy tényleg a világ minden részéről, és ez értelemszerűen az ő szempontjukból volt idegen zene. Tehát ők nem is hívják az angol népzenét, vagy a brit területek népzenéit nem is hívják világzenének, azt ők folknak hívják. És szerintem ez abból a szempontból érdekes, hogy a saját népzenéjét senki nem érzi világzenének. Mindenki másét viszont igen. És nem is érzékeljük feltétlen más világzenékben, hogy abban mennyi a fúziós elem, mennyi nem, mennyire autentikus a maguk nem ismerjük eléggé. Kultúrája szerint, mert nem ismerjük ahhoz eléggé. Ez, hogy visszakanyarodjak el az a gasztronómiai hasonlathoz, ami az előző beszélgetésben följött. Én ezt úgy látom, hogy mondjuk egy magyar embernek rengetegszer hallom, hogy mondjuk a salsa, a samba, a tango, ez mind latin. Óriási különbségek vannak ezek között nyilvánvalóan, tehát hogy össze se lehet keverni, se a hangszerek nem ugyanazok, se a ritmusok, se a melódia, stb. A Balkán. Igen, és ugyanígy mondjuk az indiai ételek között sem tudunk, egy ilyen hatalmas országban van 40 féle különböző konyha legalább különbséget tenni. Viszont azon, hogy a szegedi halászlébe egyféleképpen kell főzni, a bajait meg másféleképpen, ezen őre tudnak menni emberek. Tehát, hogy minél messzebbről nézünk valamit, a különbségek annál kevésbé fontosak. Tehát ilyen értelemben igen, a világzene az népzene külföldieknek, hogy így mondjam, akiknek nem fontosak ezek az apró részletek. Másrészt viszont enélkül meg nem tudnának semmit a magyar népzenéről sem a világban, és mi sem tudnánk semmit másokért. Én egy kicsit a gyarmati létnek a problémájának látom ezt. Ha elképzelünk egy Amazonas őserdőben élő törzset, és ugye vizsgáljunk ilyen állatorvosi beteglóként, tételezzük föl, hogy nem tudjuk, hogy milyen hatással születtek, de hogy mondjuk századok vagy évezredek óta ott élnek. Ez egy eszenciális példa lehet arra, hogy ők jól el vannak a saját zenéjükkel, nekik ez művészet, nekik mindenféle szakrális és hétköznapi dologban kielégíti őket, és ők használják, és szülik, és csinálják, teremtik ezt a zenét. És akkor mondjuk oda megy egy fehér ember, mint én, vagy mint te, és akkor megmagyarázza nekik, hogy ez nem jó, vagy hogy kéne csinálni. Tehát, hogy itt furcsa ez a dolog, hogy igazából a brit gyarmat birodalom székhelyéről azt mondták, hogy milyen szép és gyönyörű érdekes zenék vannak még, és mi pedig azt csináljuk, hogy lehetne világzenésíteni a magyar folklort, hogy bekerüljünk ebbe az angol száz elnyomó kultúrába. De ez egy másik kérdés is vett föl, hogy igazából itt szerintem egyrészt mi sem tudjuk jól ezt a úgynevezett magyar népzenét, ha most a magyarról beszélünk, de beszélhetünk a Kárpát-medence összes népéről is. Messziről ez megint csak kicsit egységesebb, vagy nem látszanak a részletek. De igazából én arra jöttem rá az x 30-valahány vagy 40 év alatt, hogy nekem is újra kéne tanulni, egészen másképp kéne tanulni, a gyerekeket újra kéne tanítani, sőt, nekünk össze kéne fogni, ki kéne válogatni mondjuk 2000 olyan magyar dallamot szöveggel, amit a hiteles előadásban, vagy a legjobb előadásban elérhetővé kéne tenni nekik, hogy ezen föl tudjanak nőni. Ugyanis én azt látom, hogy annyira szét vagyunk szeletelve, időben és térben is, hogy igazából identitászavarban vagyunk. Itt egy közép-európa image teremtéssel foglalkoztok mindannyian, teljesen szétszórva és egymást fikázva, meg megvetve, meg nem szeretve. Hogy szoktátok mondani, Kálmán, az nagyon az irigy, tisztelettel vegyes, féltékeny lenézéssel, figyelem a karriered alakulását. Tehát, hogy... Kálmán, mondd el. Tehát ezt egy amerikai turnén gyúrtuk ki, a zenekarra unatkozás, ugye mérföldek, és akkor lassan összeállt ez a mondat, hogy irigy, tisztelettel vegyes, féltékeny lenézéssel figyeljük karriered alakulását. Igen, ez a zenész szakmán belüli
egymáshoz való érzelmi viszonynak egy tökéletes leírása. De ez a probléma, ez ott van mindenkiben. Furcsa nekem azt mondani, ugye, mint magyar cigánynak, de hát én itt élek, ez a kultúra hatott rám, ebben nőttem föl. Persze a Balkán is, mert engem baromira izgatott, hogy az összes cigányzenész itt a környéken miket csinál. Ránk azért kíváncsiak, mert hogy ez olyan, tehát ez legyen magyar, ugye, ha már valamilyen szinten. De az, hogy mi legyünk angolszászok vagy románok, az megint egy identitászavar. Tehát nekünk azon kellene dolgozni, hogy minél jobban megismertessük a valódi folklort, mert én olyannal is találkoztam, egyik ifjú népzenész kőkeményen lefikázta általam megbecsült előadó művésznőt, meg akár zenekart is, és aztán kiderült, hogy ő úgy nőtt föl, hogy ő nagyon szűk családi körben ő a legeredetibb magyar dalokat hallgatta. Csak hogy benne nem volt semmilyen tolerancia. Tehát, hogy ha megnézzük a magyar társadalmat ma, hány ember egyáltalán érti, hallgatja, valamilyen szinten ismeri. Gondoljunk a néptáncosokra, népzenészekre. Tehát, hogy ez százalékában milyen kevés. Egy táncház találkozón a lakosság számához képest hány ember vesz részt, azok is milyen mélységig ismerjük mi a saját népzenénket, azt kell mondjam, hogy egyre kevésbé. Tehát nem tudunk, visszatérve az Amazonashoz, ott egy önazonosság van, és van egy egészséges immunrendszer. Ha bármilyen hatás éri őket, vagy befogadják, vagy elutasítják, vagy átalakítják. Élő példa, amikor egy cigányfesztiválon dolgoztam, az albán zenekar összegyűjtötte a pénzt, megvették a szintetizátort, 2 hétig csak azt tanulta, az új szintetizátort, és elkezdte használni a benne lévő zenei ilyen kis elemeket, de tökéletesen be tudta tenni a saját albán cigány zenéjébe. Asszimilált. Na most nekünk ez hiányzik, az asszimiláció hiányzik, de nem akarok sokat beszélni. Én azt láttam a problémának, hogy teljesen szét vagyunk szórva, nem vagyunk teljesen önazonosak, ezt kéne jobban elmélyíteni, és utána lehet, amit a Nikola mondott, hogy igenis a népzenét meg kell tanulni többszörösen olyan mélységig, ameddig csak az ember bírja, mert én sem vagyok falusi, te sem vagy falusi, és ugye az volt az utolsó kultúrkör, ami még egyben csinált mindent. Én már falusi vagyok. Ezt gratulálok. És még visszatérve egy kicsit a magyar cigányzene, szerintem az volt az utolsó nagy, közös magyar kulturális teljesítmény. Most lehet fikázni meg, hogy nem tetszik, vagy hogy túl szentimentális, meg romantikus. Magyar nóta, verbunkos, a népzenéből megszülető, de az egy olyan korszak volt, hogy az itt élő magyarok, szlovákok, zsidók, cigányok, csehek hoztak létre egy olyan magyar kultúrát, ami akkor szinte az angol popzene mintájára letarolta az egész világot. Hát ezt sem mondja így senki, pedig... És ez elmúlt. Aztán nem beszélve a cigányzenészekről, akik a faluhelyen, de szóval nagyon bonyolult a kérdés. A lényeg, én azt gondolom, hogy nem vagyunk elég mélyen a kultúránkban, és ezért nem is tudunk olyan szinten újra teremteni, hogy fölvegyük a mai modern kívánalmakat. Mondtad ezt, hogy mások nem nevezik világzenének a saját zenéjüket, hanem folknak. Azért ez úgy szöget ütött a fejembe, hogy mi a saját zenénken alapuló átdolgozásainkat miért nem hívjuk egyszerűen csak nem tudom, magyar zenének, vagy táncházi zenének, vagy de miért hívjuk ezt világzenének, hogy ez egy ilyen fura hozzáállás, és hogy... Mi nem hívjuk így, azok hívják így, akik, bocsánat, hogy közbevágtam, akiknek a témával kapcsolatos ismeretei vagy műveltsége hihetetlenül kicsi. De akkor mi hogy hívjuk? Tehát akkor minek nevezzelek? Válasszuk szét a műfajban tevékenykedő zenész kollégákat, ugye, és az ő szóhasználatukat erre az egész zenei körre, és az egy másik dolog, hogy a piac hogyan cédulázza be ezt a műfajt. Ebben nem nagyon kellene nekünk foglalkozni, azért egy dologgal mindenféleképpen tisztában kellene lenni, nem csak úgy unblock, hanem nekünk zenészeknek is. A magyar dallamvilág, a magyar dallamvezetés az legalább annyira furcsa és egy kicsikét kilóg a sorból a nagy világ számára, mint amennyire nyelv az. Tehát az, hogy itt Európa közepén van egy ilyen nagyon furcsa nyelvet beszélő népcsoport, az egyenesen következik, hogy ennek a népcsoportnak a zenéje is nagyon furcsa lesz, és nagyon érdekes is lehet akár. Viszont
Pontosan ennél fogva rendkívül nehéz ezt a zenét beilleszteni azokba a mainstream, angol száz fülekhez szokott több évszázadon keresztül. Tehát már a barokk zenével elkezdődött, sőt, már Bach elindította, hogy kiegyenesítette 12 fokú skálává a létező harmónia világot. A barokk zene a maga szabályaival, a könyörtelen szabálykövetéseivel, az angol száz zenének a mindent eluraló struktúrájával kialakult egy bizonyos elvárás a fülekben, egy bizonyos kielégülési érzés harmóniailag a fülekben, aminek a magyar dallamvilág nem feltétlenül tud eleget tenni. Nagyon-nagyon nehéz, hogy is olyan popzenét csinálni. Igen, a magyar hogy nagyon technikai dolgot mondjak, így például említetted, hogy a barokk, például a harmóniafűzés, ami gyakorlatilag úgy, ez meg a romantikus harmóniafűzés, hogy szoktuk mi ezt mondani zenészek, hogy bizonyos dallamok, különösen ezek a régi stílusú pentaton dallamok, hogy így ledobják magukról a harmóniát. Igen, tehát egyszerűen nem tudod megharmonizálni, tehát nem tudsz alá harmonikus akkordokból álló kíséretet rakni, mert egyszerűen nem akarja. Mert egy igen, ugyanakkor pedig a domináló, a világ zenei kultúráját domináló, és nem véletlen ugye a gyarmatosítást említette Kálmán, a gyarmatosítást mal hozták a maguk művészeti ágait is, és ledominálták generációkon keresztül, genetikailag átöröklődött az a fajta zenei hallás, amihez a magyar zene nem tud hozzászólni. De akkor ez nem egy spontán folyamat? Meg? Ez a ledominálás. Ja nem. Ez sajnos ez egy ténykérdés. Bele kell nyugodnunk, már is adom neked, bele kell nyugodnunk ebben, tudomásul kell vennünk, és nem kell azért állandóan sírnunk rá, mert mi hallamosok vagyunk rá, hogy mindig nyűszítünk valamiért, hogy miért nem. Hát az nem csak, hogy külföldön nem, de itthon sem. Mert itthon is le van dominálva totálisan. Tehát az egyszerű prostó a Sláger tévén és Muzsika tévén nevelkedik, mulatós és az összes ilyen hulladékon. Az én gyerekeim is egyszerűen lesz sírva fakadni, és tudomásul kellett vennem, hogy nem lehet ezzel ellen sokat, keveset, de talán még azt a keveset sem nagyon lehet megtenni. Át is adom a Balázsra, nem akarom belét szorítani. Azért ez az egész alapvetően nem a gyarmatosítás, hanem a tömegmédiának a megjelenésével terjedt el, mert ugye rádión, tévén, most Spotify-on, YouTube-on keresztül, tehát ugye hát így... Meg én csak annyit tennék ezt hozzá, hogy azért itt, vagy ezt is vitatják, de ez a félgyarmati státusz Magyarország, meg ez a török óta elveszett független államiság, meg stb. Tehát, hogy ennek inkább volt egy ilyen megalapozottsága, és hát a mindenkori ilyen hatások, most éppen a tömegmédia, az ezekbe a gyarmati reflexekbe szépen beépült. Tehát, hogy így bennünk van ez az igazodási kényszer, meg vágy, és akkor most ez a globális kicsi arctalan dömping, ez az angol szászok által dominált dömping, hogy akkor most akkor ehhez próbálunk igazodni. Ez szerintem részben arról szól, hogy a popzene azért az alapvetően arra megy, hogy a zenei várakozásaidat kielégítse. Tehát, hogy amire te számítasz, mint következő fordulat a zenében, azt neked így átnyújtja tálcán, az fog történni nagyjából, amire számítasz. Ettől unalmas, ami számunkra, vagy ettől túl kiszámítható. De a fület azt lehet tréningezni, szinte bármire, tehát másra fog számítani, hogyha mást hallasz, csak évtizedek óta ezt hallja az egész világ. Tehát ezért erre vagyunk trenírozva. Mit tudom én, a koreai zenét, amit én nagyon sokat hallottam, mert a tanszékvezetőm ennek volt a szakértője, és állandóan nyomta ezt, hát azt iszonyatosan nehéz arra áthangolni mondjuk a füledet, de át lehet, és akkor elkezded élvezni, és elkezded ott is érezni, hogy na most mi fog következni, vagy minek kell következnie, és általában tényleg az is következik. Kicsit ugye amit mondtál a nyelvről, Nikola, van egy nagyon jó brazil regény, egyébként egy zenész írta, egy híres brazil zenész, ami arról szól, hogy egy brazil költő valamilyen rákapcsol a Duna TV-re egy szállodában, mert Ferihegyen kényszerleszállást hajt végre a gépe, és akkor nem tud aludni az időeltolódás miatt, és egész éjjel megy a Duna TV neki. Egy ilyen hipnotikus módon megbabonázza őt a magyar nyelv, és elhatározza, hogy ő akar lenni a legnagyobb magyar költő. És hogy megtanul magyarul, csodálatos segény egyébként tényleg, de hogy ebben írja azt, amikor először hallja a magyar nyelvet,
hogy egyszerűen, hát, hogy nem is tud mibe kapaszkodni, olyan, mint hogyha késsel próbálna elvágni egy folyót. Ezt a metaforát használja, tehát azt se tudja, hogy hol egy szó, vagy egy mondat vége, vagy hogy ez egy kérdő, igen, vagy kijelentő. Én amikor indiai klasszikus zenét hallgatok, akkor van ez az érzésem, hogy úgy az alapritmust azt úgy értem, de hogy hol a ütem, meg hol a sor, meg hol kezdődik a dallam, meg igen, tehát hogy az ilyen nagyon idegen zenei nyelveknél így vagyunk, de mint mondjuk, hogyha egy indo-európai nyelvet beszélsz, akkor azért ugye a többiben is már a struktúrát érzed, ugyanígy mondjuk, hogyha az olasz zenével nem vagy így, mint az indiaival. Tehát hiába nem értesz hozzá, azért úgy kiismered magad benne, hogy most hol tartunk éppen, mit akar mondani, ez egy szomorú szám, vagy vidám szám, vagy stb. Na és hogy kicsit, ahogy a nyelvnek, úgy valóban a magyar zenének is van egy ilyen tulajdonsága, hogy aki ezt először hallja, az így egyáltalán nem tudja, hogy hol van. Tehát a melódiák is, hogy mondjuk a táncházi zenében mondjuk a brácsa kíséret általában teljesen összezavarja az embereket, annyira nincs sehol máshol. Amikor húzamosabb ideig dolgoztam nyugat-európai zenészekkel, és a magyar zenével kapcsolatban mindig azt kérdezik, hogy lehet az, hogy hát ez egy ilyen moldallam, és mindenhol dur van benne, hogy az nem passzol rám. Hát bocs, de ezt én nem tudom megmondani, ennek így kell, ez így jó. Tehát nekik már ez a törvényszerűségi aggályék támadtak, hogy nem lehet egy mold fogni egy durdallamra. Igen, hát ez az első, amit kiszúr általában minden külföldi ugyanez van a városi cigányzenésszel, hogy nem érti, hogy moldallamra hogy lehet durd, és nem is tudja megharmonizálni. Nagyon sok zenész, külföldi zenész mondta nekem, hogy nekik olyan ez a mezőségi zene, mintha egy kazettát fordítva játszanál le. És én pont ezt szeretem benne, ezt a szaggatást egyébként. És tehát volt még egy élményem, még akkor csatlakozott az előzőhöz. Szovjetunióban voltunk, fiatalon voltam, és a tolmás csaj egy orosz csaj volt, ő volt a magyar-orosz tolmács. És kérdeztük, hogy te magyarul beszélsz. Azt mondja, hogy én meghallottam Lisztnek a rapszódiáját, és én megtanultam magyarul. Tehát tényleg vannak ilyenek. Vagy egy argentin tangót kaptam az egyik tanítványomtól, ami arról szólt, hogy Budapest éjjel, cigány zenehegedű, cigányhegedűs rózsa, tehát hogy baromi nagy hatása volt. De visszatérve a gyarmatosításra, két gondolat. Az, hogy mi 50-es, 60-as évekből amerikai showműsorokat sigároz ma az RTL, vagy hogy ezek a műsorok mennek, ez ugyanez a szellemi eltiprás, vagy a Dallasnak a hatása, ami egy erősebb fegyver, mint egy atombomba szerintem. És még egy dolgot akartam mondani, hogyha mondjuk Magyarország lenne Anglia, és a magyarok gyarmatosították volna a világot, akkor most ugye mindenütt cigányzene lenne, Somlói Galuska és gulyásleves. Tehát, hogy szerintem ez ilyen egyszerű, hogy... Szerencsére az angol konyha ennyire nem terjedt el azért. Hát igen, hál' Istennek. Én azt akarom mondani, hogy nekünk igazából merni kéne, amit az Edina mondott, hogy bátornak kéne lenni, és merni kéne csinálni azt, ami a miénk, egyre jobban és mélyebben, mert az Amazonas menti indiának hiába mutatsz Bachot vagy Beethovent, nem fogja érteni. Tehát a nevelés. Tehát, hogy ez egy történet, az, hogy mihez szokunk hozzá. Amikor én a széki zenét házi buliban egész éjjel hallgattam, az egy Nyugat-Európában egy teljesen lehetetlen dolog. Tehát, hogy azon kéne gondolkodni, hogy ha jobban ismernénk, és mernénk a saját kultúránkat gyakorolni, először meg kéne ismerni, meg el kéne terjeszteni, akkor lehetne önálló véleményünk a gyerekeknél és a köztudatban. Az, hogy a média ellenünk van, vagy hogy a nemzeti kormány nem eléggé nemzeti, de én ezt a hiányt látom. Bocsánat, de amikor azt mondtad, hogy el kéne terjeszteni, hol kéne elterjeszteni? Magyarországon. A Kárpát-medencében, ahol magyarok laknak, élnek. Na de ez most ne haragudj, de azért ezt annélkül, hogy ezt most pontosítanánk ezt a dolgot, ezt egyszerűen nem kivitelezhetetlen. Tehát ha nem terjed el 40 éve, 50, akkor az azt jelenti, hogy erre nincs igény. De hát akkor el kell terjeszteni. Akkora igény nincs rá, hogy nagy tömegekben ez elterjedt legyen, szeretett legyen, használt legyen, de magyar popzenét sem terjesztjük. Érted? Tehát, de nem is kell azt terjeszteni, az terjed. A saját kis csatornáján ez a zene is megtalálja a saját közönség. De most beszéljünk a 50-100 ezer emberről beszélünk? Na és? Akkor milyen alapon vannak igényeink? Ennyi jár ennek. Igen, de minek beszélgetünk erről, hogyha ez a tét?
Én ehhez azt fűzném hozzá, hogy én nem az igény szót használnám, tehát hogy amiért ez így nem terjed. Tehát igazából itt ipari érdek van. Tehát ezt úgy elfelejtjük, amikor a kultúráról beszélgetünk, hogy a kultúra az egy iparág, tehát a show businessnek nevezik, ez egy iparág. Óriási pénzek vannak benne, most már, igen. Óriási pénzek vannak benne, de egyébként, ahogy mondjam, korábban is a kultúra, másrészt meg hozzátartozott mindig is a hatalomhoz. Tehát a hatalom, ez a puha hatalomnak is nevezzük, meg hatalmi kisugárzásnak is nevezzük a kultúrát. És ezt nagyon régóta tudják a politikusok, királyok, stb. Hát a keresztény térítőknek a feladata az mindig ilyesmi volt, hogy mondjam, a német-római császárságnak azért állt érdekébe, vagy a bizánci császárságnak a kereszténység terjesztése, hiszen azzal a saját szellemi befolyási övezetét tudta kiterjeszteni. Tehát, hogy ez mindig is így történt. És hát ugye, ami most zajlik, hát nehéz meghatározni, hogy ennek a globális folyamatoknak mi a központja, de szerintem az, hogy azt mondjuk, hogy angol száz, Amerika, akkor talán nem tévedünk nagyot. Azért nehéz ezt megmondani, mert ugye azok a kulturális termékek, amikkel éppen gyarmatosítanak minket, azoknak egy része például itt jön létre Magyarországon, tehát mondjuk hollywoodi filmeket itt forgatnak. A Petőfi Rádióban. Szerintem ez mindegy. Én azt gondolom, angol száz zene, angol nyelven éneklő magyar zenekar. Mi a megoldás? Én azt gondolom, hogy én mindig azt tapasztaltam, a táncházmozgalom is ilyen volt, hogy a civilek. Ha azt mondom, hogy mi X ember, akit ez érdekel, azt mondja, hogy igen, hozzunk létre egy általunk értékesnek tartott gyűjteményt, ezt vegyük föl CD-re, vagy bármilyen hanghordozóra, vagy pénzből, a mi pénzünkből, a mi saját pénzünkből, adjunk az én pénzemből, a tiédből, akihez hozzáad pénzt, és igenis terjesszük el az iskolákban. Tehát ne az állam határozza meg azt, hogy mit tudsz a magadról, meg a világról, meg a történelmedről, de most én csak a népdalokról beszélek, hogyha mindenféle formában X pénzből ezt elérhetővé tesszük az ifjúságnak, ne várjuk az államtól, ami elvileg nemzeti, de mégsem teremti meg a zeneiskolákat vidékszerte, nem lehet megélni. Termeljük a zenetanárokat, ugye 17 éve jönnek ki a zenetanárok az akadémiáról, de nem tudnak elhelyezkedni, nincs megélhetés. Tehát azt akarom mondani, hogy a civil szándék az sokkal jobb és hathatósabb tud lenni, mint egy lassan mozduló érdekekkel. Most szerintem van egy ilyen civil szándék, és ezért is ülünk szerintem itt nagyon sokan. Tehát ez a táncházmozgalom szerintem az egy ilyen dolog volt, ami egy ilyen civil szándék így a 70-es években elindult, és más célja is voltak, de részben talán ez a célja is volt. Ne csak zárójelbe tegyük, a táncházmozgalomnak a kifejlődésében és a robbanásszerű saját maga manifestálásának azért volt egy nagyon komoly célja, hogy az ingadozó szocializmusnak a bujkáló értelmiségi, akiket kicsit ilyen renitensnek tartottak, ők hozták magukkal ezt, és a düledező szocializmusnak az utolsó lökést adta meg ez a nemzeti érzelmekkel kicsit túlfűtött, reprezentált népművészeti műfaj, ami hát elsöpört minden addigi Csárdás királynőt, meg éttermi zenét, meg furcsa módon főleg erdélyi, tehát itt is azért sok-sok kérdés felmerül, miért csak az erdélyi zene. Úgyhogy ezt ne zárójelbe említsük meg, ennek komoly politikai háttere is volt, támogatottsága is volt, és egy komoly feszültséglevezető szelep is volt egyébként. Igen, hogy miért erdélyi zene egyébként annak részben az oka, hogy ott hátrébb tartott a modernizáció, tehát rég megmaradtak archaikusabb formákban a zenék. Ott volt érdemes gyűjteni, ott lehetett sok érdekes dolgot. Érdekes volt. Talán, igen. Tehát az erdélyi zené, pontosan a egymás mellett élő kultúrák, a román, a szláv-latin és a magyar, a cigány, a zsidó, a ruszin, ezeknek a kultúrának az elegyedéséből alakult ki, és terjedt szét Erdélyben az a fajta muzsika, ami kellemes a fülnek, kicsit populáris volt, de a bizonyos határokkal, ugyanakkor autentikus is volt. Az előadók, ők maguk is nagyon meggyőzők és hiteles előadók voltak. Szemben a magyarországi, akkori úgymond ilyen népzenei, hogy nem is volt még akkor mozgalom, tehát a himi-humi, köcsögduda zenekarok és ilyen kimitudókon, ilyen hamis citerákon prüncögő, nevetséges, nem is csoda egyébként, hogy senki nem szerette,
most sem annyira mindenki, de akkor már katasztrófa volt. És amikor megjelentek ezek a fiúk a hegedűikkel, meg a brácsáikkal, és ott egy ilyen jóvágású legény lenyomott 4 vagy 8 pontot hát szétütötték az egész művelődési házat, ez teljesen érthető egyébként. Ez egy import. Tehát ez Magyarországon ma, amit mi a táncházakban csinálunk, ennek a 70%-a import, és egy olyan import, ami nem homogén. Tehát benne van nagyon sok népcsoportnak a zenei világa, a habitusa, úgyhogy ezt ne tegyük zárójelbe, mert akkor már is félre fog csúszni ezen a ponton ez a vonal. Milyen értem a modernizáció az a népzenéknek nem tesz jót. Most voltam gyűjteni télen, szerintem nagyon kevés olyan hely van a világon, ahol mondjuk nem jut el a média. Voltam gyűjteni télen egy Bissau-gínai szigetcsoportban, nincs áram és nincs térerő kb. Bissau-gínai, Nyugat-Afrika melletti szigetcsoportban, ahol nincs áram és nincs térerő, kb. Ez kell ahhoz, hogy valahova ne jusson el ugye semmi a külvilágból. És az ő számukra, az ő zenéjük, tehát ők nem őriznek hagyományt, tehát az ő számukra az nem is értelmezhető az ő számukra, hogy mi az a hagyományőrzés, az az ő zenéjük, és kész. És annak a funkciója egyébként, és ez régen is így volt mindenhol, az nem elsősorban zenei, az közösségi funkció. Ez tartja egyben a közösséget, ezzel kísérik a munkát, az esküvőt, stb. De ugye ezek a színterek, ezek eltűntek a modern embernek az életéből, és a táncházmozgalomnak szerintem a nagy eredménye az, hogy legalább valami megmaradt, tehát hogy nem teljesen tűnt el ez a zene, miközben azok az életkörülmények, amik azt a zenét létrehozták, azok teljesen eltűntek. A mai életkörülményeink bármilyen szomorú is lehet, hogy hát ezt a zenét hozzák létre, amit most hallunk. Én azt akartam, amit Nikola mondott, ahhoz hozzátenni, hogy én azért nem nevezném ezt importnak, mert a táncházmozgalom az elejétől kezdve Kárpát-medencébe gondolkozott, tehát így a magyar lakta területbe gondolkozott, de kezdetektől fogva nem csak a magyar ajkúakban, hanem az együtt élő népekkel is foglalkozott, és az ő kultúrájukkal is foglalkozott, tehát ilyen szempontból nem import az erdélyi zene, illetve az erdélyi kisebbségeknek hát most a történelmi Magyarország tekintetében kisebbség, mert most már a magyarok vannak ott kisebbségek, tehát hogy az együtt élő népeknek a zenével folyton az elejétől kezdve foglalkozott a táncházmozgalom. Csak ezt akartam megjegyezni. Bocsánat, de ugyanakkor tehát egy teljesen ismeretlen zenei műfaj volt ma. Hát én ott voltam a 70-es években, voltam többször kint a Csorisanyékkal is, és ott ámuldoztunk, hogy mi ez a zene. Tehát napokig tudtuk feldolgozni lelkileg, hogy amit ott hallunk, hogy ez most micsoda. És olyan letaglózó volt ennek a megjelenése, és nem tudtuk egyáltalán, hogy addig ez létezett. Tehát de bocsánat, a mai napig ez román zene mondjuk a szüleimnek. Vagy Tehát nem tudtuk, hogy ez létezik, és az importot én arra értettem, hogy ott a nagy úttörők, a Téka, a Muzsikás, a Sebőék, ők importálták, hozták át ide a köztudatba, akkor inkább így mondom, hogy ez létező dolog, és hogy létezik egy hogy is mondjam, egy aktív magyar, kulturálisan aktív magyar zseb 600 kilométerre Budapesttől. Hát egyébként ez engem mindig lenyűgözött, és mindig elgondolkoztatott, hogy milyen az az ország, ahol ez a dolog megtörténhet. Tehát, hogy mi a fene történt azokkal az emberekkel, akik egyszer csak a 70-es években felfedezték, hogy van olyan, hogy magyar kultúra ott a falvakban. Tehát, hogy miben éltek? Igen, nagyon egyszerű. Én persze tudom, hogy miben éltek, de hogy jön létre ez az állapot, hogy Magyarországon valaki a magyar kultúrát egyszer csak felfedezi, hogy én 59-ben születtem, ugye 65-ben kezdtem az iskolát, az általános iskolát. Fölnőttem, és úgy tudtam, hogy Romániában románok laknak. Érted? Tehát, és a mai napig nagyon sok magyarországi ember, kis magyarországi ember azt mondja az erdélyekre, hogy hát az román. Tehát, hogy ez a mai napig így van. De azért nem menjünk ebbe bele, mert itt a történelemnek ez a fajta. Ebben kezdtem az elején, hogy a mi társadalmunk térben és időben szét van szeletelve, az identitás problémánk van. És amit a Balázs... Van, neked is van, de ebben nem menjünk bele, mert személyes, és a hosszú lesz. Tehát identitás probléma van, mert te egy bolgár magyar vagy, nem? Én nem
is kategorizálom. Tehát ezt a terminust én nem is ismerem. Igen, tehát az, hogy most milyen gének keverednek benned, nincs jelentősége. Jó, de nem is akarok rá beszélni, mert tényleg annyira hosszú lesz. Én is elmondhatnám, hogy mit tudom én, szkíta cigány vagyok, vagy... Na de akkor ne beszéljünk identitáspróbára, mert szerintem nincs identitáspróbája van egy identitásprobléma, mert visszatérve a közösségekhez, a népzene, ami egy közösség aktív, kreatív jelenléte, és az soha nem volt modern, és mindig kortárs volt a népzene. Tehát mindent befogadott, amit a közösség elfogadott. Na most mi itt abban a cipőben járunk, direkt megnéztem a 1 órás koncerteket az akusztikban, de most gondolhatnék sok más zenekarra is. Nekem nagyon szimpatikus, amit te akarsz és próbálsz és csinálsz. Köszönöm, Kálmán. És én 90-es években, amikor Angliába jártam elég sokszor a vasmalommal, németül úgy mondják, hogy faszmalom. Hát nem egészen úgy. Jó. Tudod, az mondják, nem hogy... a VW, tudod. Igen. Szóval, hogy én azt láttam, és akkor Magyarországon az még baromira hiányzott nekem, hogy fiatal emberek, ilyen 17-től 20 valameddig nagyon tisztán énekelnek kelt a zenét, tehát angol nyelven. Nagyon szépen furujáznak írfuruján, gitároznak, szintetizátoron játszanak ezen a bodrum, vagy badrum, mi az a? Baron. Ezen dobolnak, és szebbnél szebb zenéket játszanak, és tele van az ország, és a fesztiválokon gyönyörű dolgokat csinálnak, teljesen modern úton játsszák a saját zenéjüket, írnak. Egyébként írnak rengeteg saját folklórban tartozó ez át is vezetted oda, amit már negyed óráját akarok ide térni, hogy ugye nekünk van ez a táncház mozgalmunk, ami olyan, amilyen ezt nagyjából ismerjük mindannyian, és hogy hát más országokban ezt máshogy csinálják. Most arra gondolok, hogy a saját hagyományukhoz, kultúrájukhoz való viszonyra más megoldásokat kerestek, és az íreknél szerintem úgy látványosak az eredmények, és te dolgoztál együtt például Michael Flatleyvel, te pedig Angliában diplomáztál erről, úgyhogy azt hiszem, hogy talán van rálátásotok, hogy mit gondoltok erről, mondjuk az ír folklorizmus és a magyar folklorizmus, vagyis a táncház mozgalom között milyen különbségek vannak? Én nem látom annyira előbbre tartónak az írt, mint a magyar. Tudom, hogy ez szokás itthon nagyon irigyelni. Én nem akarom irigyelni. De sokan mondják, Hamardani szokta mindig mondani, hogy ha egyszer eljutnánk oda, ahova Írország. Szerintem nem olyan óriási a különbség, sőt, tehát ugye mondtad, Kálmán, hogy jó lenne elterjeszteni itthon a népzenét. Mások az attitűdjeik. Igen, de hogy a rossz hírem az, hogy a legtöbben minket irigyelnek, amiatt, hogy itt még mennyire van. Tehát akár járnak itt, és látják, hogy mondjuk fiatalok vannak egy táncházban, tehát hogy ez egy olyan zene, amire még ma is rákapnak fiatalok, vagy akár fesztiválon vannak, úgy nekik az a benyomásuk, hogy hát nagyon kevés ország van, ahol ennyire mélyen van beágyazva a népzene a társadalomba. Talán az lehet az oka, hogy azt gondoljuk mi innen Magyarországról, hogy az íreknél ez, hogy lépten belebotlunk azért, bárhova megyünk a világon, az írek nagyon nagy számban képviselt. Tehát az ír diaszpora iszonyatosan hatalmas a világban. Sokkal nagyobb, mint az anyaországi. Igen, és rendkívül összetartóak. Tehát ugye, van egy angol mondás, hogy never underestimate the fertility of an Irish Catholic, ami azt jelenti, hogy soha ne becsüld alá egy ír katolikus termékenységét. Az írek konkrétan totálisan benépesítették Ausztráliát, ők építették fel szinte, leszámít, ha még hozzátesszük a fekete rabszolgákat is, Amerikát, és vitték magukkal a saját kultúrájukat, és ugye hát a honvágy, az érzelmek, a nosztalgia, az folyamatosan arra késztette őket nagyon nagy számban. Tehát nem az, hogy innen kimegy 2-3 millió vagy 1,5 millió magyar, és akkor ott a Detroit környékén a gépgyárakban a hulladék munkát megkapják, és nem elég ez, de még egymást is nyírják, és kommunistázzák, meg fasisztázzák egymást a mai napig is, és az ő leszármazottjaik, és nem beszélnek egymással, hanem az írek
a diaszporájukban is rendkívül összetartóak. Tehát Ausztráliától Amerikáig, afrikai gyarmatokon is vannak feketebőrű Brian-nök és mindenféle ír nevű figurák, akinek az anyja ír, vagy az apja ír. Tehát ezért van az, hogy az ír kultúrát nagyon sok helyen belebotlunk, szembe jön velünk, és nagyon szerte ágazó ugyanakkor, de mindenhol nagyon-nagyon közel áll ahhoz a tradícióhoz, amit az anyaország elhagyásának a pillanatában elhoztak magukkal. Viszont az is különbség, az egy sokkal kevésbé sokszínű tradíció zeneileg, mint a miénk egyébként. Tehát ezért is könnyebb, hogy úgy mondjam, egyben tartani. És a másik különbség, szerintem beszéltünk erről, hogy a fület lehet trenírozni, tehát hogy ha a zeneoktatásban treníroznánk a gyerekek fülét a magyar népzenére, és persze tanulnak pár régi, meg új stílusú pentaton népdalt, ezeket tudják, de ettől még mondjuk nem fogják a palatkait jobban érteni, mert az egy teljesen más Az a baj, világ. tudod, a jó öreg közmondás szerint, hogy aki tudja, csinálja, aki nem tudja, tanítja. Magyarországon nincsenek népzenét jól oktató és hitelesen oktató tanárok, és erre van a nagyon nagy szükség. Sőt, a tanárképzés is egy katasztrófa Magyarországon, ebben hagyd ne menjünk most bele, de az egyik oka annak, hogy itt tartunk, az, hogy nincs meg az a réteg, aki ezt a kultúrát hitelesen és élvezetesen az általános iskolai szinten már bemutassa és megszeretesse gyerekekkel, hanem ilyen himi-humi diplomákkal, ilyen kis, hogy is mondjam, ilyen kis túlélő figurák kibukott egyetemekről átavanzsálnak ilyen alsóbrendű főiskolákra, és onnan kerülnek ilyen énektanárnak titulált ilyen senkik, akik tanítják a mi gyerekeinket egyébként. És ezért nem tudnak a mi gyerekeknek. Fogalma sincs róla, és vihognak, meg rötyörésznek, hogyha valahol népzenét hallanak, vagy néptáncot látnak, mert nem ismerik. Nem a legérzékenyebb korukban, amikor találkozniuk kellett volna vele, nem történt meg. De egyébként ugyanez igaz a klasszikus zenére is, vagy ami a része a tananyagnak, tehát ez valószínűleg egy bonyolultabb kérdés. Egy utolsó témát szeretnék még földobni, hogy hát ugye volt nagy sajtóvízhangja volt, mint hogyha egy díjat kaptunk volna, holott nem erről van szó, annak, amikor a táncház mozgalmat, az UNESCO a szellemi kulturális örökség megőrzésének és archiválásának egy módszertanaként az ajánlott módszerek és gyakorlatok közé fölemelte ezt. Mi úgy értelmeztük itt Magyarországon, vagy úgy ment át a sajtó, mint hogyha egy díjat kaptunk volna, hogy de egyébként ez fontos dolog szerintem, tehát, hogy... Csak aztán én azt érzem, hogy igen, tehát meg én részt is vettem ebbe a munkába, ebbe a felterjesztésbe, és hát nagyon örültünk neki, csak hát azt látom, hogy utána ez a dolog itt így meg is állt, tehát hogy örültünk, megkaptuk ezt a díjat, ami nem díj, hanem igazából ez egy lehetőséget kínál az UNESCO, hogy jó, hát akkor dolgozzátok ki a módszertant, adjatok módszertani füzeteket, gyártsátok le ezeket az anyagokat, és akkor mi adunk egy platformot, amin ezt esetleg tudjátok terjeszteni. Hát és ez nem történik meg azóta se, és ezért nem történt semmi. És hogy én azt gondolom, hogy a táncház mozgalom az egy olyan módszertan, amely alkalmas lenne arra a világ sok részén, ott, ahol a tradicionális kultúrának egy ilyen nagyobb szeletét foglalja el, tehát mondjuk tőlünk keletre kb. Végig, vagy akár Afrikába, vagy akár Dél-Amerikába, tehát nagyon sok helyen ez szerintem érvényes. Én érzékelek itt egy jó nagy mulasztást ez ügyben, hogy hát nem nagyon történik meg ennek a terjesztése, mint módszertannak, és hogy mit gondoltok erről? Lehetne ezt használni a világban, és mit kellene ez ügybe tenni? Hát egyrészt egy csomó országnak nincs erre szüksége. Tehát van, ahol még él. Most ugye beszélgetek arról, hogy bizonyos országokban most mehetünk végig a Balkánon. Hát csak hogy a szabadba vágod, de ahogy a Balázs is mondta, hogy hát ahol már van áram, meg van tévé, meg van tömegmédia, ott ez előbb-utóbb bekövetkezik. Igen. Például én sokat dolgoztam egy holland zenekarral, és akkor kérdeztem tőlük, velük balkán zenét játszottunk, egy-két magyart és klezmer zenét játszottunk. És akkor kérdeztem, hogy és akkor a holland zenét nem játszunk, és mondták, hogy hát az nincs. Ők azért csinálják ezt, mert ők ezt szeretik. Hát mert ott a polgárosítás miatt. Igen. Ezért mondtam, hogy olyan ország. Hogy Nyugat-Európában azért tűnt, mire jött a folk revival, addigra már eltűnt az autentikus népzene, egyszerűen azért, mert ott hamarabb jött a modernizáció. Igen. De hát ezért mondom, hogy tőlünk keletre... Ilyen értelemben a későn jövők előnyével bírtunk ebben a tekintetben. De például egy afrikai országban, ahol még táncolnak, ott milyen módszert akarsz
megmutatni, érted? Vagy mit akarsz Indiában? Te azt, hogy a táncház módszert, hogy lehet-e külföldön applikálni? Minden módszert lehet mindenhol applikálni, lásd, minket is teleapplikáltak minden szírszarral, és napi szinten használjuk, de az, hogy Magyarországon ezt nem sikerült meglovagolni, ezt a bizonyos kulturális örökségbe fölvett státuszunkból adódóan, erre biztos vagyok, hogy anyagi keretek is voltak meg. Ez sajnos azért van a jó öreg magyar bratyízós, korrupciós, egymást kifúrós, kis húgyadék státuszikor egymás hátába szurkálós attitűdöt, amit sok évszázadon öröklük. Az árulás, a hitszegés, az bennünk van, pontosan abból a történelmi tényből adódóan, hogy mindig átgázolt itt valaki rajtunk, és mindig volt valaki, aki elárult a másikat az átgázoló érdekében, és már gyerekkorban, emlékszem, amikor hazajött a kislányom, és mit tudom én volt, vagy majd 7-es, vagy 8-os, és meghallottam, mert láttam, hogy mit csinál, hogy egy telefonon, a mobiltelefonját, amit nagyon nagy hibát követtem, mert én vettem neki, görgette, és ott valamit írnak, és mondom, Istenem, mit érsz? Hát leírom a házi feladatot. De milyen házi feladat? Hát ez a házi feladat. Mondom, miért nem írod? Mi az, amit... Hát alapul mindenki okosba csinálja. Na és ez az okosba csinálás, ez lefertőzte a teljes magyar spektrumot, a pozíciókért való harc, és a lényegről totálisan elfelejtkező, egymást folytogató és gyűlölő káder világ az, aki megakadályozta, hogy ebből valami lehessen. És pontosan ennek van egyébként az ellenkezőjének nagyon nagy hagyománya azokban a demokráciákkal és a kultúrált egymáshoz való viszonyokkal rendelkező társadalmakban, hogy ez hiányzik, vagy kevésbé van csak jelen, mert a tisztesség, az elszámoltatás és a hosszú távon való működés az egy nagyon-nagyon fontos tényező. Itt mindenki máról holnapra akar megélni, mert lehet, hogy holnap már nem lesz, és ez a rákfenéje minden olyan diszfunkcionális problémának, amit látunk. Balázs, kérlek, reagálj, és remélem. Ugye beszéltünk erről, hogy a zenének... Mentsd meg a lelkünket, hogy... Le kell zárjam a beszélgetést, de tehát most nem lehet. Onnan akartam, vagy oda akartam visszakenni, hogy beszéltünk róla, hogy a zenének régen mindig volt funkciója. Ma meg ilyen értelemben funkciója nincs, nem éneklünk aratás közben, mert úgyse hallanánk a kombánytól, meg esküvőn is teljesen más zenék szólnak, még Széken is múltkor voltam, hogy esküvőn már csak mutatóba hívták oda a Pali Marcit, de azért mondjuk az idő 80%-ában diszkó volt. Tehát, hogy ez a funkciója elveszett. Tehát ma már teljesen más miatt hallgatunk zenét, és azt szerintem nem lehet csinálni, hogy egyrészt népszerűsítjük, népszerűvé tesszük a népzenét, és népszerű lesz, és aztán megsértődünk azon, hogyha népszerű lesz, akkor egy csomóan fogják akarni csinálni, és azok között meg lesz egy csomó szar is. Tehát ez a népszerűséggel jár, hogy egy csomó gagyit is fognak gyártani. Ha viszont nem akarjuk, hogy legyen egy csomó gagyi, akkor meg megmarad egy ilyen szűk kör, féltetten ápolt dolgának. Tehát szerintem bizonyos értelemben az, hogyha születnek gagyi dolgok, az jó jel, mert az azt jelenti, hogy ezzel sokan akarnak foglalkozni, és sokan akarnak valamit csinálni vele. Valaki pénzt akar csinálni belőle, más meg közösségi funkciót akar ezzel kiélni, de hogy a mai világnak az igényei azok mások, hogyha a hagyományőrzést azt elvárni, meg kötelezővé tenni nem lehet, ma azért akkor él túl egy hagyomány, hogyha azt az emberek élvezik hallgatni, meg csinálni, ha szórakoztatja őket, és nincs megmondva, hogy ezzel mit lehet csinálni, meg mit nem lehet csinálni. A népszerűség az azzal jár, hogy az kikerül az a dolog a világba, és onnantól egy csomó hatás éri, amit közül egy csomó nem fog nekünk tetszeni, más meg igen. Ilyen értelemben a hagyományőrzést, ami tök fontos, azt el kéne választani ennek a külvilágba való kiengedésétől, és nem ott állni egy gumibottal mindig, hogyha valaki egy oda nem való motívumot hoz be. Megint a folkrendőrség.
Én csak még az elején azt mondtam, hogy egy ilyen... Kálmán, kérlek, hogy úgy próbáld megfogalmazni, hogy egy ilyen záró gondolat legyen, hogy erre gondolok én is, hogy a lényegről kéne beszélni, tehát hogy most a zenéről beszélünk, meg a népzene, meg arról a kultúráról, ami mi mindig próbálunk élvezni, meg szeretjük, meg csináljuk. Kell egy nagyfokú tolerancia. Tehát ahhoz, hogy elfogadjuk és szeressük mindazokat, akik alkotnak ebben a műfajban, és van benne egy csomó gagyi, van benne jó, gyengébb, van benne kitűnő dolog, de hogy abból lesz továbbélés, mert az idő fogja eldönteni, hogy mi marad meg, és az emberek mit szeretnek. Mert mivel hiányzik ez a szoros közösség, ez az együttélés, ahol a közös ízlés dönti el. Tehát én azt látom 30-45 éve, hogy kiemelkedő egyes zenekarok vagy emberek alkottak, de olyanok számára, akikkel már nem szoros életközösség, mert egy muzsikás feldolgozás, egy vízöntő, egy cserepes feldolgozás, tehát vagy amit ti csináltok, amit mi csináltunk, amit Nikola csinál, nagyon szép dolgokat, de hogy ez hány emberhez jut el? Ha számokba gondolkodom, akkor nagyon kevés. Én azért gondolom azt, hogy igenis terjeszteni kéne a tiszta folklort, az általunk szépnek, nemesnek tartott dallamokat igenis mindig újra kell a fiataloknak mutatni, igenis kellenek jó tanárok. Közben bátran kell foglalkozni ezekkel a zenékkel, és a mai kor igényein a mi érzelmeink szerint újra kell teremteni, és ezt csak az idő fogja tudni eldönteni, hogy mi az, ami értékes lesz és túlél. De az biztos, hogy a médiában való szereplésünk az nem elégíti ki az igényeinket, mert ez a 10 millió lakoshoz, ez a 100 000 ember, ez kevés. Én valami ilyesmit gondolok. Én meg most szeretném lezárni a beszélgetést, köszönöm a gondolataitokat, és lehet tapsolni, köszönjük. Csarasrónám bércekre vágytam, egy kis halomig hozott a lábam, forró szűzlelkünk rakjuk a sutra. Be megjárt addig